Tartsd meg újra! Ja. Túl gyenge lett, mi? Marci bemegy ladába mindjárt. Mindenki azt mondja, a lájt és a pályai. Mondom, előttem bontottam meg olyan, mint a Rumán színál. Vodka az! Gyere onnan, mivel pálya! Én? Hát ott megy föl! Ott megy föl! Gyere! Le fogsz ásni, akkor beszarok a lögésbe. És utána segítesz, nem? Előbb kell lenni. Hogy elemelgetél vele én? Nem, ő alalulja a hadidőt. Minden nem megbízható, hogy lehet. Mit kell annyit szúgyogni? Főleg biztonság. Fájtok, nem tudom felesni. Legjobb. Hallod, megfogod ezt, kiállzol rá, mert azt én vagyok rá.
Ja. Amikor a feladozás menos eredeti.